Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon a valóság természetéről, vagyis arról beszélgetünk, mit is jelent egyáltalán, hogy létezik valami, és miért olyan nehéz ezt megfogalmazni. Maradj velem, hallgass végig, aztán írd meg, te hogyan gondolkodsz erről a kommentek között. Mi az, amit valójában valóságnak nevezünk? Az érzékelés és a valóság közötti rejtély. Mit jelent az, hogy valóság? Tényleg annyira egyértelmű, mint elsőre gondolnánk. Ha körülnézel magad körül, látsz egy asztalt, székeket, egy ablakot, talán odakint madarakat is. Mindent, amit érzékeink felfognak, valóságnak tartunk. Legalábbis, amit valaki fel nem teszi a nagy kérdést, vajon tényleg az, amit érzékelünk. A filozófusok és a tudósok évszázadok óta csámcsognak ezen a problémán, mint macska a tejfelen. A legismertebb gondolatkísérletek közül talán a szolipszizmus az, ami igazán felkavarja az állóvizet. Honnan tudhatom biztosan, hogy nem csak én létezem, és minden más csak a képzeletem szüleménye? És mi a helyzet azzal, amit a számítógépes játékoknál tapasztalunk? Egy videójátékban a karakter körül megteremtődik a világ, de csak ott, ahol a játékos néz. Lehetséges, hogy a mi valóságunk is valami ehhez hasonló? Tudom, most sokan legyintenek, ugyan már, persze, mindjárt jön a Matrix meg a piros kapszula, de álljunk csak meg egy pillanatra. A fizikusok ugyanis valóban kutatják ezt a kérdést, méghozzá elég komolyan. Ha jobban belegondolunk, minden, amit tudunk a világról, az érzékszerveinken keresztül jut el hozzánk. A szemünk fényt érzékel, a fülünk hanghullámokat, a bőrünk rezgéseket és hőt. De mi van akkor, ha ezek az érzékek csak egy része annak, ami tényleg körülvesz minket? A kutyák például kiszagolnak olyan illatokat, amiket mi sosem érzünk. A madarak érzékelik a mágneses teret. A denevérek ultrahangokat hallanak. Lehet, hogy a valóság jóval több, mint amit a saját operációs rendszerünk, az agyunk és a testünk le tud fordítani nekünk. Az sem véletlen, hogy a tudományos világban időről időre felbukkan a kérdés, vajon az univerzumunk egy nagy szinguláció, vagy egy természetes törvények által meghatározott valóság? Az sem egyértelmű, hogy a valóság minden megfigyelő számára ugyanaz. Gondolj csak arra, mennyire másképp lát egy szintévesztő ember egy piros autót, mint te. Melyik a valódi autó színe? Az érzékelésünk tehát csak egyfajta fordítás. A külvilág jeleit alakítja át az agyunk valami értelmezhetővé. A valóság és az, amit tapasztalunk, sosem teljesen fedi egymást. Ezt nevezik a szaknyelvben szubjektív tapasztalatnak. Az asztal, amin a kezed nyugszik, a tudomány mai állása szerint nem más, mint üres tér, néhány atom, amelyek között óriási, vagyis tényleg hatalmas üresség található. Mégis mikor kopogtatsz rajta, keménynek, szilárdnak érzed. Kicsit sem üresnek. Érdekesen, a hétköznapokban teljesen magától értetődőnek vesszük, hogy a világ olyan, amilyennek látjuk, tapintjuk, halljuk. A tudomány viszont folyton folyvást azt üzeni, gondoljuk újra. A kvantumfizika például azt tanítja, hogy az anyag, a tér, az idő, minden, amit valóságnak hiszünk. Elképesztően furcsa, ha igazán közelről nézzük. Olyan, mint amikor valaki nagyítóval próbálja megnézni egy mozaik képét, és hirtelen csak színes kavicsokat lát, de a nagy egész, az igazi kép eltűnik. Vajon akkor most tényleg létezik a valóság, vagy minden csak illúzió? Erre még a tudomány sem tud végső választ adni, de annyi biztos. Minden, amit tapasztalunk, az érzékszerveink és az agyunk fordító irodáján keresztül érkezik. Az igazi kihívás az, hogy ne elégedjünk meg az első válasszal, hanem kérdezzünk tovább, és merjünk rácsodálkozni arra, ami minden pillanatban körülvesz minket. Gondolj csak végig, ha a világ ennyire bizonytalan,
Talán a legjobb dolog, amit tehetünk, hogy nyitott elmével és jó adag kíváncsisággal nézünk körül. Mert ki tudja, mi mindent fedezhetünk még fel ebben a furcsa, elképesztően bonyolult, és talán sosem teljesen megismerhető univerzumban. Létezik a tér, mint önálló valami? Mit értünk az alatt, hogy tér, és miért nem üres a semmi? Ha megkérdezném tőled, hogy mi a tér, valószínűleg rávágnád. Hát az, ami a dolgok között van. Vagyis a tér az a valami, ami lehetővé teszi, hogy legyen hol pakolni, mászkálni, élni. De tényleg ennyire egyszerű lenne? Az emberek többsége úgy gondol a térre, mint egy nagy üres dobozra, egy háttérre, ami csak arra vár, hogy kitöltsük tárgyakkal, emberekkel, eseményekkel. Ez a nézet azonban egyáltalán nem olyan régi, mint hinnénk. A régi időkben, például Arisztotelész, vagyis Arisztotelész korában a tér nem volt önálló dolog. Úgy gondolták, hogy csak a tárgyak közötti hely létezik, de a tér önmagában semmi. Majd jött Newton, aki azt mondta, a tér olyan, mint egy óriási háromdimenziós színpad, ami minden esemény, bolygómozgás, fénysebesség, bármilyen történész lezajlik. Ez az elképzelés nagyon sokáig tartotta magát, sőt, a mai napig is így képzeljük el a világot. Amikor leülünk például legózni, előbb leterítjük a szőnyeget, aztán építünk rá. De a modern fizika ennél jóval messzebbre ment. Albert Einstein, vagyis Einstein forradalmi elmélete, a relativitás azt mondta: a tér és az idő egy nagy közös szövetet alkot, és ez a szövet nem passzív, hanem hajlik, görbül, hullámzik. Vagyis a tér nem csak üres háttér, hanem maga is résztvevő. Ha például leejtesz egy almát, hogy egy klasszikust idézzek, akkor azért esik le, mert a Föld tömege meggörbíti maga körül ezt a téridőszövetet. Az alma egyszerűen abba az irányba gurul, amerre a lejtő van a térben. Ez így már elég trükkös, ugye? Aztán jöttek a kvantumfizikusok, akik azt mondták: várjunk csak, a tér nemhogy nem üres, de tele van virtuális részecskékkel, amelyek folyton keletkeznek, eltűnnek, mint egy bolondos buborék fújó gép. Míg a legülesebb vákuumban is zajlik ez a kvantumzsizsegés, olyan gyorsan, hogy szinte lehetetlen megfogni, de a hatása mérhető. Mondok egy hétköznapi példát. Ha elalszol egy üres teremben, azt hiszed, teljes csend és semmi vesz körül. Valójában a testedet még ilyenkor is milliárdnyi levegőmolekula bombázza, a rádióhullámok, sőt a kozmikus háttérsugárzás is ott rezeg. Ha ennél is üresebb lenne a szoba, mondjuk tényleg minden anyagot kivonnánk belőle, akkor is maradna egy kvantumvákuum, ahol pezseg az élet, csak nem az általunk megszokott formában. Ezért a tér valójában soha nem teljesen üres. Olyan, mint egy színpad, ami nem csak dekoráció, hanem maga is aktívan alakítja az előadást. Ha belegondolsz, még az is, hogy most hallod ezt a mondatot, csak azért lehetséges, mert a tér ad helyet a hanghullámoknak, a fénynek, az elektromos jeleknek, és persze a gondolataidnak is. Szóval amikor legközelebb a semmire bámulsz, jusson eszedbe, a semmi a valóságban sosem igazán semmi. Mindig tele van lehetőséggel, játékkal, láthatatlan folyamatokkal. És lehet, hogy ez a titok adja a világ legnagyobb csodáját. A tér nem csak a tartály, hanem maga is a történet része. Az idő nagy talánya. Miért múlik az idő csak egy irányba? Miért van az, hogy az idő mindig csak előre halad, soha visszafelé? Miért öregszik meg a kenyér, de nem lesz belőle újra friss? Miért nem látunk soha olyat, hogy egy összetört pohár magától újra egész lesz az asztalon? És miért tűnik úgy, hogy a tegnap már elmúlt, a holnap pedig mindig csak ezután jön? Az idő kérdése talán a legizgalmasabb mindközül, mert mindenki érzi a múlását, akárhány évesek vagyunk is. Amíg kicsik vagyunk, szinte alig telik, később egyre gyorsabbnak tűnik, végül néha szeretnénk visszatekerni.
De a tudomány szerint ez lehetetlen. Az idő egyirányú utca, amelyen csak előre haladhatunk. Miért van ez így? A hétköznapi életben ezt tapasztaljuk. Ha lejtesz egy poharat, az ripityára törik, de a szilánkok soha nem ugranak össze és dálnak újra pohárrá. Ha elkésel a buszról, nem tudsz visszatekerni az időben, bármennyire is szeretnéd. A fizika klasszikus törvényei, például Newton, azaz Newton mozgás törvényei önmagukban nem zárják ki azt, hogy a dolgok fordítva történjenek. Visszafelé lejátszva egy billiárd játszma sem tűnne furcsának a szabályok szempontjából. Akkor mégis mi szabja meg az idő nyílát? Itt jön képbe a termodinamika, vagyis az energia és a rendezettség tudománya. A második főtétele szerint minden rendszer rendezetlensége. A tudományos kifejezés erre az entrópia, magyarul mondjuk inkább zűrzavar, mindig nő. Vagyis, ha valamit elrendezel, például kitakarítod a szobádat, az idővel magától mindig rendezetlenné válik. Kicsit mindenki életéből ismerős, nem? Ez a rendezetlenség növekedés az oka annak, hogy az idő mindig csak egy irányba halad. Vagyis az, hogy a tojás feltörik, de nem gyógyul meg magától. De nem csak a makrovilágban igaz mindez. A mikrovilágban, a részecskék szintjén az idő sokkal furcsábban viselkedik. A kvantumfizika szerint néha úgy tűnik, mintha egyes folyamatok oda-vissza is játszódhatnának. Csak hogy amikor ezekből a folyamatokból valódi esemény lesz, mondjuk egy fénykép elkészül, vagy valaki kimond egy szót, az entrópia újra beindul, és visszafordíthatatlan változások történnek. Sokan felvetik, hogy az idő múlását csak mi emberek találjuk ki, mert így tudunk emlékezni, tervezni, mesélni. De a fizika azt mutatja, hogy az idő nyíla, a visszafordíthatatlanság valódi megfigyelhető tulajdonság. Egyszerűen fogalmazva, az univerzum egyik alaptörvénye, hogy minden a káosz felé tart. Ez kicsit szomorkásan hangzik, de ne aggódj. Ha nem lenne így, a reggeli kakaó sem oldódna fel a tejben, a filmek sem peregnének végig, és a történelem sem haladna előre. Az idő tehát nem csak egy ketyegő óra, majd egy naptár. Az idő a változás, a történés alapja. Nélküle minden csak állna egy helyben, és az élet, amilyennek ismerjük, lehetetlen lenne. Gondolj csak bele, ha nem lenne idő, nem lennének emlékek, sem tervek, csak egy örökkévaló most létezne. Szóval amikor legközelebb azon morfondírozol, miért kell rohanni, vagy miért nem tudunk visszaugrani a múltba, emlékezz, az idő nem ellenünk dolgozik. Az idő egyszerűen az univerzum egyik legcsodálatosabb és legrejtélyesebb ajándéka. Mi történik, ha közelebb nézzünk a térhez és az időhöz? Hogyan változik a világképe, ha igazán belemászunk a részletekbe? Amikor gyerekként mikroszkópot kaptál, valószínűleg először egy hajszálat vagy egy morzsát néztél meg vele. Ami szabad szemmel csak egy vonal vagy egy kis folt volt, a nagyító alatt egészen más világgá változott. De vajon mi történik, ha a tudomány mikroszkópján keresztül még ennél is jobban felnagyítjuk a világot, egészen addig, amíg már nem csak molekulákat, de atomi és még annál is kisebb építőköveket látunk. A tér és az idő ebben a méretben már nem olyan, mint amit a hétköznapokból ismerünk. A kvantumfizika, vagyis a parányi részecskék világa egészen új szabályokat vezet be. Itt a dolgok már nem egyértelműek, hanem bizonytalanok, szinte ködösek. Mintha a valóság egy folyamatosan vibráló, folyton változó, rezgő szőnyeg lenne, ahol sosem tudod pontosan, hova lépsz. A hétköznapokban úgy tűnik, hogy a tér sima és folytonos. Ha végiggurítasz egy golyót az asztalon, egyenletesen halad, nem akad el lyukakban. De a fizika mai tudása szerint, ha elég kicsiben vizsgálod, a tér nem is sima, hanem vadul hullámzik, tele van miniatűr domborulatokkal és völgyekkel. Ez a jelenség annyira extrém, hogy a tudósok gyakran kvantumhabnak nevezik. Olyan, mintha a világunk alapja egy örökké mozgó, bugyborékoló leves lenne. De nem csak a tér ilyen fura,
Az idő sem olyan egyenes vonal, mint ahogy az óránk mutatja. A kvantumelmélet azt is lehetővé teszi, hogy bizonyos folyamatok egyszerre többféle úton is végbe mehessenek, mintha a valóság nem döntene, melyik firnet játsza le, hanem minden lehetőséget egyszerre próbálgatna. Ez kicsit olyan, mintha egy mesélő egyszerre több befejezést is felolvasna. Aztán az, hogy melyik lesz igazi, csak a végén dől el. A legszebb, hogy mindezt nem csak elméletben gondolja így a tudomány, hanem kísérletekkel is alátámasztja. A híres kettős rés kísérlet például azt mutatja, hogy egyetlen részecske, mondjuk egy elektron, képes úgy viselkedni, mintha egyszerre több helyen lenne, amíg valaki meg nem figyeli. Ez azért elég menő, mintha a világ egyfajta mágikus játékterem lenne, ahol a dolgok csak akkor döntik el, hogy hol vannak, ha valaki éppen rájuk néz. Ha mélyebben belegondolsz, ez azt jelenti, a valóság szövete jóval folyékonyabb és bizonytalanabb, mint gondolnánk. A tér és az idő a mikroszkópikus világban olyan szabályok szerint működik, amitől a hétköznapi tapasztalataink szinte használhatatlanok. De pont ebben rejlik a szépség, és a tudomány egyik legnagyobb kihívása is. Megérteni, hogy a világ legapróbb darabkái hogyan építik fel azt a csodát, amit mi hétköznapi valóságnak hívunk, és talán ez az, ami miatt a kutatók soha nem unják meg a kérdezősködést. Mert minden válasz újabb, még izgalmasabb kérdést szül. A világ legmélyén ott vibrál a rejtély, és mi emberek mindenáron meg akarjuk fejteni. Lehet-e az időutazás valóság? Mit mond erről a tudomány, és tényleg lehetséges-e visszatekerni az életünk filmjét? Sokan álmodoztunk már arról, hogy visszautazunk a múltba, kijavítjuk a hibáinkat, találkozunk híres emberekkel, vagy csak megnézzük, hogyan éltek a dinoszauruszok. Mások inkább a jövőbe kukkantanának be, hogy tudják, lesz-e repülőautó vagy okos robotporszívó, amely végre tényleg elvégzi helyettünk a takarítást. Az időutazás gondolata legalább olyan régi, mint maga az emberi kíváncsiság. De mit mond erről a fizika? Először is érdemes megkülönböztetni az időben előre és visszafelé való utazást. Az előre utazás, vagyis az idő múlásának meggyorsítása már a speciális relativitás elmélet szerint is lehetséges. Ha valaki mondjuk egy űrhajóval közel fénysebességgel repülne, számára az idő lassabban telne, mint a Földön maradóknak. Amikor visszatér, azt tapasztalná, hogy itthon akár évtizedek is elteltek, miközben neki csak pár év telt el. Ez nem varázslat, hanem a téridő szövetének egyik furcsa tulajdonsága, amit Einstein relativitás elmélete jósolt meg, és azóta sokszorosan igazoltak. A visszafelé utazás, vagyis a múltba való visszapörgetés azonban egészen más tészta. Itt már olyan furcsa dolgok jönnek elő, mint az időparadoxonok. Képzeld el, hogy visszamész a múltba, és találkozol a nagyszüleiddel még fiatalkorukban. Ha valamit megváltoztatsz, mondjuk elgáncsolod őket a buszmegállóban, és emiatt sosem jönnek össze, akkor hogyan születsz meg te? És ha te nem születsz meg, akkor hogy tudtad volna elgáncsolni őket? Ez az úgynevezett nagymama paradoxon, ami elég viccesen hangzik, de a fizikusoknak komoly fejfájást okoz. A tudományos válasz erre az, hogy a múlt megváltoztatása, ha egyáltalán lehetséges, elképesztően bonyolult lenne. Vannak elméletek, amelyek szerint létezhetnek időhurkok, olyan téridőpályák, ahol elvileg visszatérhetünk egy korábbi pontra. Ezeket nevezik zárt időszerű görbéknek. Kicsit olyan, mintha egy vonatpálya összeérne önmagával. Ezek az elképzelések azonban még a fizikusok körében is megosztóak, és egyelőre semmi bizonyíték nincs arra, hogy a természet megengedi az ilyen trükköket. Az is előfordulhat, hogy ha valaki a múltba utazik, akkor nem a saját múltjába kerül, hanem egy másik univerzumba, ahol minden ugyanolyan, csak éppen egy kicsit másképp történnek a dolgok.
Ez a multiverzum hipotézis, ami már inkább a science fiction, mint a napi valóság része, de a kvantumfizika néhány értelmezése nem zárja ki teljesen. Végül a tudomány jelenlegi állása szerint az időutazás legalábbis a múltba továbbra is a képzelet birodalmába tartozik. Az viszont, hogy az idő másképp telhet különböző helyeken vagy sebességeken, egészen valóságos dolog. És már ma is figyelembe kell venni például a globális helymeghatározó rendszer működésénél, ahol a műholdak órája és a földi órák nem ketyegnek teljesen egyformán. Összességében, ha időutazásról álmodsz, egyelőre marad a fantázia, a könyvek és a filmek világa. De ki tudja, talán egyszer majd a tudomány is talál egy olyan kis kaput, amin keresztül tényleg visszatekerhetjük az univerzum filmjét, de addig is érdemes figyelni, hogyan múlik az idő a saját életünkben. Mi történik az univerzum végén, vagy a fekete lyukakban? Hogyan hajlítja meg a gravitáció a valóságot, és miért olyan különlegesek ezek a kozmikus extrém helyek? Ha valaki egy fekete lyukra gondol, általában valami hatalmas, mindent elnyelő sötétség jut eszébe. Egyfajta kozmikus porszívó, amely elnyeli a fényt, az anyagot, mindent, ami túl közel merészkedik. De vajon tényleg ilyen egyszerű lenne? A tudomány szerint a fekete lyukak, vagyis azok a helyek, ahol a gravitáció annyira erős, hogy még a fény sem tud kiszabadulni, valójában a világegyetem legfurcsább laboratóriumai. Albert Einstein az elmélete szerint a gravitáció nem valami láthatatlan húzó erő, hanem a tér-idő szövetének görbülete. Ha elképzeled, hogy az univerzum olyan, mint egy óriási gumilepedő, akkor minden, ami tömeggel rendelkezik, a Föld, a nap, egy fekete lyuk, benyomja ezt a lepedőt. Egy fekete lyuk pedig, mintha egyenesen átszakítaná, olyan mély gödör a térben, hogy semmi sem menekülhet belőle, még a fény sem. Mi történik, ha valami átlépi a fekete lyuk határát, vagyis az úgynevezett eseményhorizontot? Elméletben minden információ elveszik, bár a modern elméletek szerint ez nem teljesen igaz, és a fizikusok között igazi forró vita dúl arról, hogy mi történik az anyaggal, ami beleesik egy fekete lyukba. Néhány elképzelés szerint az információ valamilyen formában megmarad, például a fekete lyuk felszínén, mint egyfajta kozmikus matrica. De erről ma is vitatkoznak. És mi a helyzet az univerzum végével? Vajon egyszer minden szétesik, kihűl, vagy éppen egy nagy recsenésben összeomlik? A kozmológusok, vagyis az univerzum kutatói 3 fő lehetőséget szoktak emlegetni. Az öröktágulás, amikor minden egyre távolabb kerül minden mástól, és végül a galaxisok fénye is kihuny. A nagy összeomlás, amikor az univerzum egyszer csak elkezd visszazuhanni önmagába, vagy a nagy szétcsúszás, amikor a téridő annyira széthúzódik, hogy az atomok, sőt az elemi részecskék is elszakadnak egymástól. Mopos. Az igazság az, hogy még nem tudjuk biztosan, melyik forgatókönyv lesz a befutó. A sötét energia, ez a furcsa, rejtélyes valami, ami a világegyetem tágulását gyorsítja, mintha épp azt mondaná, hogy a tágulás soha nem áll le. Ha ez igaz, akkor az univerzum egy örökké hideg és sötét helyé válik, ahol a csillagok kihunynak, a fekete lyukak elpárolognak, és csak a végső kozmikus csend marad. De a fekete lyukak itt is izgalmas szerepet játszanak. Hawking, vagyis Hawking elmélete szerint ezek az égitestek nem örökkévalók. Egyfajta párolgást mutatnak, azaz nagyon lassan, de folyamatosan veszítik a tömegüket, míg végül eltűnnek. Ezt nevezik Hawking sugárzásnak. Így még az univerzum legfélelmetesebb szörnyei sem maradnak fenn örökké. A világegyetem vége tulajdonképpen a végső elfáradás. Érdemes belegondolni, hogy mindezek az extrém helyek, a fekete lyukak, a sötét energia és a világegyetem vége nem csak a tudományos fantasztikum részei, hanem nagyon is valóságos kérdések. Ezeken keresztül a fizika éppen azt próbálja megfejteni,
mi az a törvény, ami az egész világ mindenséget összetartja, vagy éppenséggel szétfeszíti. Ha tehát legközelebb kinézel az éjszakai égboltra, és azon gondolkodsz, vajon meddig tart az univerzum, vagy tényleg léheshetünk-e egy fekete lyukba, jusson eszedbe, mindez nem csupán mese, hanem a tudomány legkomolyabb, legbátrabb kérdései közé tartozik. És lehet, hogy éppen egy új felfedezés választad majd rá, akár a te generációd életében. A valóság végső összetevői, létezik-e végső elmélet, amely mindent megmagyaráz? Miért keresik a tudósok újra és újra mindent leíró elméletet? Egyáltalán lehet-e egyetlen szabály, egyetlen varázsforma, ami megmagyarázza az univerzum minden titkát? Ez a kérdés legalább olyan régi, mint maga a tudomány, és valljuk be, egy kicsit mindenki szuperkémességről álmodik. Jó lenne tudni, hogy minden bonyolult dolog mögött ott van egy egyszerű magyarázat. Az eddigi tudásunk alapján az univerzumot két nagy nyelv írja le. Az egyik a relativitás elmélet, vagyis Einstein világa, amely a nagy, hatalmas dolgok, bolygók, galaxisok, fekete lyukak mozgását és szerkezetét magyarázza. A másik pedig a kvantummechanika, a parányi részecskék világának furcsa valószínűségeken alapuló szabályrendszere. Ezek a törvények önmagukban elképesztően pontosak. Csak éppen egymással nem férnek össze, mint két makacskutya a pórázon. A tudomány egyik legnagyobb álma, hogy megtalálja azt a közös nevezőt, amely mindent egyesít. Ezt nevezik néha nagy egyesített elméletnek, vagy még hangzatosabban a minden elmélete. De miért olyan nehéz ez? Mert amikor megpróbáljuk együtt kezelni a nagyot és a kicsit, a téridő görbületét és a kvantumhabot, a matematika egyszerűen összeomlik, mintha egy túlterhelt számítógépet próbálnál rávenni, hogy egyszerre 3 különböző videójátékkal játsszon. Néhány része még működik, de egészében elakad. Ezért a fizikusok kreatív ötletekkel próbálkoznak. Az egyik legismertebb ilyen kísérlet a húrelmélet, amely szerint a világ legapróbb építőkövei nem pontszerű részecskék, hanem elképesztően parányi, vibráló húrok. Ezek reszkései adják minden anyag tulajdonságait, akár egy kozmikus hangszer húrjai, de a húrelmélet sem tökéletes. A bizonyítékok hiányoznak, és sokan vitatják, hogy egyáltalán bizonyítható-e valaha. Van, aki úgy gondolja, hogy a multiverzum, vagyis végtelen számú párhuzamos univerzum létezése lehet a kulcs a kérdésekhez. Lehet, hogy minden lehetséges világ valahol valóság, csak éppen más törvényekkel. De az is lehet, hogy mindez csak matematikai játék, vagy egy újabb fejezet a tudományos kalandregényben. A végső elmélet keresése közben azonban egy dolog biztos. Minden felfedezés újabb és újabb kérdéseket szül. Ahelyett, hogy a tudomány eljutna egy végső pontra, inkább olyan, mint egy hatalmas, örökké bővülő térkép. És ki tudja, lehet, hogy a válasz egyszerűbb, mint gondolnánk, csak még nem tudjuk, hogyan kérdezzünk jól. A legszebb az egészben, hogy ezek a keresések nem csak a fizikusokat érintik. Az, hogy létezik-e végső elmélet, amely mindent megmagyaráz, minden emberi kíváncsiság része. Hiszen amikor este elalszunk, vagy amikor álmunkban kérdezünk valamit az életről, a világról, végső soron ugyanazt keressük. Mi a nagy titok? Vajon eljutunk valaha a végére, vagy a világ éppen attól csodálatos, hogy mindig marad benne felfedezni való? Hogyan formálja mindez az emberi gondolkodást és világképünket? Mit tanít nekünk a tudomány a valóság kereséséről és a kíváncsiság erejéről? Mire jutottunk tehát az univerzum nagy kérdéseit boncolgatva? Talán arra, hogy minden válasz mögött újabb kérdések bújnak meg. Az, hogy hogyan értelmezzük a teret, az időt, az anyagot vagy épp a valóság természetét, messze nem csak a fizikusok kiváltsága. Ezek a dilemmák átszövik a hétköznapi életet is. Csak általában nem hívjuk őket ilyen patinás neveken. Az emberi kíváncsiság az, ami újra meg újra elindít minket a felfedezés útján.
Képzeld el, ha az ősember soha nem akarta volna tudni, mi van a domb mögött, vagy nem próbálkozott volna kőbaltát csiszolni, ma valószínűleg még mindig a barlangban üldögélnénk. Ugyanez a vágy hajtja a modern kutatókat is, akik a laboratóriumokban, gyorsítókban, számítógépekkel és teleszkópokkal a világ legmélyebb titkait faggatják. De a tudomány tanít még valami fontosat. Azt, hogy a világ megismerése nem megy egyedül. Kérdezni, kételkedni, vitatkozni, ezek nélkül nincs valódi előrelépés. Azt is megmutatja, hogy a valóság soha nem csak az, amit az érzékeim diktálnak. Olyan, mintha minden ember egy-egy ablaktáblán keresztül nézne ugyanarra a tájra, de a mintázatok, színek, fények mindenkinek mások. És éppen ez a sokféleség az, ami a tudományot és a világot igazán izgalmassá teszi. Az univerzum megértése nem csupán az atomok vagy a fekete lyukak miatt fontos. Azért is, mert segít másképp nézni saját magunkra, az emberi életre, a döntéseinkre. Ha rájövünk, hogy a tér nem üres, az idő nem egyenletes, vagy hogy az anyag nagy része láthatatlan, talán kicsit szerényebbek és nyitottabbak leszünk. Talán könnyebben elfogadjuk, hogy a bizonytalanság nem hiba, hanem a világ egyik legtermészetesebb része. És végül a tudomány nem ad kész válaszokat. Inkább megtanít élvezni a kérdezést, az útkeresést, azt a fajta kozmikus kalandot, amelyben minden hallgató, minden néző, minden kíváncsi ember egyenrangú résztvevő. Ahogy egykor Öveges professzor is mondta, a világ csodái csak annak tárulnak fel, aki mer rácsodálkozni a legegyszerűbb dolgokra is. Szóval akár általános iskolás vagy, akár már nyugdíjas, ne félj kérdezni. Lehet, hogy nem lesz mindig kész válasz, de a felfedezés öröme mindenkié. A kíváncsiság az, ami végül előre visz, nem csak a tudományban, de az élet minden területén. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a kozmikus kalandban. Mindig öröm számomra, ha együtt gondolkodhatunk a világ legnagyobb kérdésein, és remélem, sikerült egy kis újdonságot. Vagy legalább néhány elgondolkodtató pillanatot csempésznem a napodba. Ha van véleményed, kérdésed, vagy egyszerűen csak hozzátennél valamit ehhez a témához, bátran írd meg a kommentek között. Én is ott vagyok, szívesen olvasom a gondolataidat, sőt, mindig jó érzés látni, amikor egy-egy beszélgetés elindul a csatorna közösségében. Ha szeretnéd támogatni a NetTanár csatornát, csatlakozz tagként, és légy részese egy tudásra éhes, kíváncsi közösségnek. Ne felejts el feliratkozni, megnyomni a kis harangikont, így nem maradsz le a következő tudományos kalandról sem. És ha tetszett ez a videó, nézz körül a csatornán, rengeteg más izgalmas témát is feldolgoztunk már, amik biztosan felkeltik a kíváncsiságodat. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. NetTanar. Stay curious and discover the wonders of the world.